Hello, hello mindenkinek! Üdvözlet újra! Bocsánat, csak itt még én gyorsan alakítgatok egy-két dolgot. Remélem mindenki vacsorázott, vagy éppen készül a vacsorára. Folytatni fogjuk a Hogwarts Legacy-t. Ugye az előző részben, vagy adásban bekerültünk az első házunkba, a Mardekárba, és megtanultuk azt hiszem a Levioszót és a Achiót, magyarul invítót. És most pedig majd az a rész jön, hogy először is el kell mennünk majd egy varázspárbajra, majd pedig, ha jól emlékszem, akkor Roxmortsba indulunk, de előtte még, ha jól tudom, meg kell tanulnunk a reparót talán. Nem vagyok benne biztos. Ha a hanggal vagy a képpel valami probléma lenne, akkor azt legyetek szívesek visszajelezni nekem, mert hát a nettel valami probléma lett útközben. Nem igen akar működni a feltöltés. Ilyen 4 és 8 ezer között ugrál nekem. Ahogyan az a intrónál lehetett látni, elég sok képkocka kihagyásom lett, de hát bizakodom benne, hogy többet nem fog eldobálni. Teszek is a játékra egy kis hangot most már. És akkor vágjunk bele. Vágjunk bele, én azt mondom nektek. Mindjárt lesz kép is. Nos. És ott is vagyunk. Füstös Gandzsalf a karakterünk. Szintén ugyanúgy kontrollerrel fogom irányítani. És kelletek majd ti is a döntésekhez, úgyhogy nyugodtan lehet használni a chatet és írkálni bele nekem okosságokat. Nyugodtan lehet spoilerezni, már mindenki végig játszotta a játékot, hogyha jól tudom. Én is, de most megnézzük streambe minden egyes apró kis részletét. De itt a két stream között lett egy újabb követőnk, amit nagyon szépen meg szeretnék köszönni. Első magyar Dimitrescu-nak jár a taps és üdv a közösségbe. Nos, nézzük, hol hagytuk abba. Füstös Gandzsalf, sötét varázslatok kivédése, toronyban vagyunk. Folytatás. Nézzük. Párbajklub első menet. Beszélnem kell Lucan Barteribbel a titkos párbajklubról. Menjünk. Szerintem. Hűha. Jó, talán nem dropolja annyira képeket. Igen. Bocsánat, csak még itt én áthelyezem magamat, mert szerintem én itt nem vagyok jó helyen. Nem tudom. Facecamot átrakjam a másik oldalra, és akkor a térképet takarjam, vagy tegyem fel magamat a sarokba? Hogyan jobb nektek a láthatóság? Ezt valaki megírja nekem, azt köszönöm szépen.
Jó, talán itt nem leszek annyira zavaró, inkább a térképet takarom ki, mint, mint a HP-mat és a varázslatokat, mert egy kicsikét furcsa lesz, hogy másfele nézek, hogyha oda pillantok. Na mindegy, menjünk és beszéljünk akkor itt az emberünkkel. Még mindig azt tudom mondani, hogy gyönyörű ez a játék. Szlakat védi. Na, megjött Hogwarts. Here I've come from the toilet bowl where she said I could swim. Revelio. Fancy a mole? As long as Valami we're only csillingel. my Ja, time igen. a week, I can plunge the boy's lavatory, not for the meek. Hogwarts kus. He tried to stop me, did rancorous Hát cop. csak mondani Sought to kellett. trap me, confine me inside of a jar. But he failed, as did his containment charms. So I took my revenge to wreak havoc and harm. It was granted my privileges be handsome indeed, or I'd fire up the cannon, and so she agreed. Kísértet járta illemhely, minden tudó lapjai. Ha nem csak egy szorult helyzet, ha csak nem vagy szorult helyzetben, valószínűleg jobb elkerülni ezt az illemhelyet, mivel állítólag a Hogwarts egyik kedvenc tréfálkozó helye. Azt látjuk, To draw up a contract with her, not with him, that if I behaved, I'd have one weekly swim. Whee! I'll get you for this. nyilván Hogwartsnak a hangját még mindig nem tudom elviselni. Revelio. Csillingelt valami, keressük. Mit találtunk? Egy büszke ember. Fene se tudja, hogy miért, és még mindig csillingel valami. Revelio. Egy olyan skóciai régió, amely hebridák vagy festménysárkányok. Accio. Hát még nem nagyon tudok vele bármit is kezdeni. Revelio. Nézzük, van még itt valami. Van itt egy ládikó. Látunk egy ruhakölteményt. Már dobjuk is föl magunkra, hát ha jó valami jó statot ad. Támadásra ad 5-öt nekünk, ez a kesztyű. Vegyük is fel. Szemüvegből hát nincs jobb, úgyhogy marad ez. Fejfedőből van nekünk egy sötétlapos sapka, de azt tüntesd el, látszódjon a szép kék hajunk. Csál, az sem kell, az sem ad statot, az sem, és van egy öltözékünk. 4-es védelmet ad, jöhet is ránk, jöhet ránk. Igen, gyűjtemények. Felfedeztünk egy-két helyet. Jó. Kipipálva küldetésekbe pedig kaptunk főküldetést irány Weasley professzorhoz. Weasley professzor látni akar átváltozástan udvar melletti osztályteremben, ami helyileg a könyvtár és az asztronómia szárny között található.
remélhetőleg tud valami mondani valót az elveszett felszerelésem pótlásáról. Igen, ez a Roxmortsi út lesz. De először mellékküldetés. Glad you could make it. Lucan's just over there. Levioso! 100%-oljuk a játékot. Bocsánat az ilyen ugrálások miatt, hogyha esetleg ugrál vagy kihagy a kép, nem tudok vele sajnos mit csinálni. A routert újraindítottam már. Remélem nem sokat fog előfordulni. Sebastian. Can I help you? Lucan, persze, Sebastian segítek. told me to see you about a club. If Sebastian vouches for you, that's all I need to know. I coordinate duels for crossed ones. A dueling club of sorts. It's invitation only, so you must have really impressed Sebastian. Hát mivel elvertük Sebastiant, ezért még jó, hogy lenyűgöztem. Jól elbántam I seem to vele. have a knack for dueling. Then you've come to the right place. How does cross wands work exactly? You show up, I match you with other duelists, and whoever is still standing in the end wins. It's our way of determining the school's greatest Élethalál duelist once harc. and for all. And to liven things up, the winner is awarded a prize. Interested? Hogy a viharban ebben lépek a Of klubba. course. Dueling's an entertaining pastime. I agree. Besides, in crossed ones, you could duel with a partner if you like. Your first time I'll pair you with Sebastian. Next time, you'll need to bring a partner along, or duel alone. So, care to step into the ring? Get me in Készen the állok. ring. Spectacular! Irány. Let the fireworks begin! Kapunk egy tutoriált. We'll make you regret signing up. Majd ezt meglátjuk, kisanyám. Igen, sárgával. Mondjuk Levioso-val. Célpont rögzítése R3. És erre el tudjuk változtatni. Nagyon jó. Levioso! Protego! Expulso! Stupid one! Expulso! Come on! Stupefy! I'm the one! Protego! Stupefy! Kapta mind a kettő kis csök. One day I'll sign up for a round. Nice work! Sebastian wasn't wrong about you. There's strong competition ahead, but keep this up and you could be the next school champion. Brilliant. De persze, Count hogy én me leszek in. az iskolai I bajnok. shall. Now, it takes time to organize these duels, but check with me later. I may have something lined up for you. Again, congratulations on your first crossed ones victory. Well fought. Amúgy hogy vezethet Hope to majdnem see egy, you back here egy, again. egy első éves egy párbaj szakkört? Valaki? És már is 4-es szintűek vagyunk. Yeah! Revelio. Találtunk egy kesztyűt. Ez zárvédi. Ezt is. Sebastian? Next time you need a partner for crossed wands, don't hesitate to call on me. Jó van, Szeb, akkor neked szólok majd. Just wait till I've grown a bit, then we'll see how well you do. I feel sorry for your next opponent. Hát, sajnálhatod is a következő ellenfelemet, az is kapni fogja.
Na nézzük, mi a küldetésünk. Weasleyhez megyünk. Várjatok, itt állítunk valamit. Talán így nem fogja annyira dobálni. Na. Akkor mehetünk Roxmortsba. Mondjuk előtte még tanulunk, biztosan. Revelio. Valami csilingel. Ott, meg is van. Egy csontváz. Egy írfőnix. Revelio. Azt nem lehet begyűjteni, hogy mi ez. Don't get too cocky simply because you had one. Ominis, itt vagy, mindenhol ott vagy. Ennyi ráérő időt. És már meg is jöttünk. Jó, simogassunk egy cicát, mi baj lehet belőle? What about the room, Professor? I was thinking the same thing, Deke. Perhaps you could help. Oh, excuse, Deke. Ah, there you are. I trust your first classes went well? They did, Professor. I heard as much from Professors Hecat and Ronan. Seems Professor Fig taught you quite a bit before you arrived. I'd wager there's a good deal more to your travels here than what you've told me. Isn't there? Jaj, de kíváncsi, jaj, de kíváncsi. Nagyon meg akarja tudni a titkunkat. Nem, Nothing more, professzor. Professor. I see. Like trying to get a sonnet from a streeler. Regardless, you must continue to build upon what you've learned. In that regard, I've asked your professors to help hasten your progress with some extra Igen, assignments. tudjuk, Ronan már mondta. Professor Ronan did mention something about that. In fact, Professor Ronan will meet you outside momentarily to assign your first one. Now, regarding the trip to Hogsmeade I mentioned earlier, we've arranged to replace the supplies lost on your way here, including seeds, potion recipes, and spellcrafts. Thank you, Professor. And Mr. Ollivander will connect you with the perfect wand. You've managed your classes well with a borrowed wand, but you'll find the magic you cast with your own wand to be far superior. Jó, hát készen állok. I'm eager to get to Hogsmeade. Very well. I'd like you to make your first visit to the village with a classmate. Help you get your bearings. Perhaps Sebastian Sallow or Natsai Onai. I've noticed you spending time with them. Szebben megyünk. I'd like to go with Sebastian. Glad to hear it. Mr. Sallow is a capable young wizard, and he knows the area. He'll keep you well clear of any of Victor Rookwood's undesirables en route.
Rookwood? A rather unsavory local. Best to avoid him and his associates, including his right hand of sorts, Theophilus Harlow, if you can. Once you've finished Professor Ronan's assignment, your friend will meet you at the castle doors. No time to waste. The sooner you complete your work, the sooner you can enjoy a butterbeer at the Three Broomsticks. Ihatunk vajsört. Vidd el a híreket Ronan professzornak. Ilyen repárót tanulunk Revelio. tőle. Itt valami csilingel. Erre. Ott. Még valami ott. Én azt a ládikót szeretném magámévá tenni. Kaptunk egy kis gyógyítót, Revelio. és más nincs. Mehetünk is tovább. Menjünk Ronan professzorhoz. Való, azt lehet, aktiválva van. De előtte, ha jól emlékszem, itt van egy olyan, hogy mellékküldetés. Pontosan, Only a new student were to help me with my sad predicament. amíg ezt a mellékküldetést megcsináljuk, addig aki esetleg itt van, Are you alright? Don't you know who I am? kitalálhatna egy Zenobia jó kis Nova, pálcát the nekem. girl whom everyone at school hates for no reason. Szóval utálnak az iskolába. Miért utálnak? Everyone hates you. Why? Because Hogwarts is full of bullies and spoilsports. Leander Pruitt's one of the worst, that no-talent moon mind. I wanted to make some new friends, and so I brought my collection down to the common room. My gobstone collection, that is. I was hoping someone would want to play. Are you familiar with gobstones? Little balls, like marbles. Grand game. And if you lose, they spray you with a foul-smelling liquid. Szóval a köpkövek bűzös folyadékkal köpnek le, ha veszítesz. Fúj. Szörnyen I hangzik. haven't much interest in a game that sprays you with odors. Only if you lose, which I never do. Or at least, not often. People can be so cruel. Just because they're sprayed all over with smelly gobstone spit, it's their own fault for losing. Imelda is one of the worst losers. Everett and Astoria are terrible as well. And now those poor losers have taken my gobstones and hidden them in very high places all over the school. Hát, Sounds as is if you ugyanezt caused the tettem smelly volna. situation and they responded accordingly. I didn't make the rules. Anyway, I can't work out how to get them back on my own. I don't think I know the necessary spells yet. I need someone, perhaps a selfless and talented fifth year to help me. jó, I'll see what I keressük can meg do. neki. I'd appreciate the help. If you do find all of my gobstones, do come and see me again. I'll be back to playing Snake Pit and Jackstone by myself in no time. Keressük meg a köpköveit. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Valahol van itt egy... Accio! Well, that's one of Zenobia's gobstones. I hardly see what all the fuss is about. Zenobi köpkövei.
Nem bug. Varázslat. Imelda Race acts as if she invented it. Simán átsétálok az ajtón. Mintha csak egy szellem lennék. Revelio. Can't catch me! Na hol van az a kő? Ja, kicsit fentebb. Revelio. Erre csilingál valami. De hol és micsoda? A fene tudja. Ja, hogy itt mehetünk egyet fej. Ó, kérlek. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Ez a kő meg is van. What are you up to now? Mehetünk tovább. Jó messze van a következő. I'd better keep an eye on high places around the school for Még Zenobia's egy megvan. gobstones. És hollóháttorony megtalálva. Levioso! Ezeket csak így kutyafuttában, mert nincsen nagyon jelentősége. Bár össze kell gyűjteni az összeset. De különösebb magyarázat nincsen hozzájuk. Na hol vannak ezek a kövecskék? Ezeket az ajtókat majd megkeresgéljük. Mikor már így nyitottabb lesz a játék. Hú, de undorítóan sokat kell menni. Még hármat I'd meg better kéne, keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. meg kéne találni, már csak kettő. Revelio. Herbológiai díj. Wow, milyen díjak vannak itt. Jó Isten. Revelio. Trófeaterem. Ebben a teremben található a házkupa, a Quidditch trófeák, a háztrófeák és az iskolában kiosztott egyéb díjak. A rendelkező diákok itt is
A rendetlenkedő diákok itt is felelhetőek, amit kézzel fényesítik az ezüstöt, a kemény munka értékének emlékeztetőjeként. Jó, hát Revelio. ez úgy nem sikerült nagyon szépen elolvasni. És van még egy kő, amit meg kéne találni. Revelio. A tű serlegének ládája. Ezt láthattuk a filmben. Trollpáncél. Láda, loot. És már is megvan az első legendásunk. Bőrvarázsló kalap 6 védelmet ad nekünk, és támadást nem fejleszt. És legendás. Hát igazán fantasztikusan nézünk most ki. Ez már majdnem olyan, mint a Teslák süveg. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Új. Na jó, csináljuk meg ezt az ajtót. Tizenöt meg 2, az 17. Akkor a gyíkocska kell az egy kérdőjeles, ez. És. Ez hányas? 3. Meg 9. Igen. Pók, talán? Nem. Már a matek sem megy. Elsőre sikerült. És sávból is most már van nekünk olyanunk, ami statot ad. És le van zárva, mert 6. szinttől lehet megkapni. Nice, akkor nem csináljuk még ezeket. Akkor fussunk. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Azaz. Azokat keressük. Gangyalf. Gyorsan futunk, akkor az ajtók nem igen akarnak megnyílni előttünk. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Accio.
Igen. That's the last of Zenobia's gobstones. I should go and see her. Na, vigyük vissza neki. Nehogy aztán ne tudjon játszani köpkövet. És megint esik az eső. Aztán mehetünk a Ronanhez. I hope you've had more luck than I did tracking down. Hello, Zenobia. I found all your gobstones. Really? I didn't think it was Itt a possible. cuccod. However did you do it? Common sense and basic magic. Well, may I have my gobstones back? Nem, megtartom őket. I'm afraid I've decided to keep them. That'll teach you to stink up your classmates. What? You'd keep my prized collection for yourself? Igen, megtartom. Yes. Finders keepers, I'm afraid. I knew it! You're just as bad as everyone else. I hate this school. You'll all be sorry when I learn some more spells. Jó, kislány, nem bántjuk. És Don't megtarthattam a get too köpköveket. cocky simply because you had one victory over Sallow. He never backs down. A miniszkus. Na, Ronan. Taníts meg there nekem you are. valamit. You have a new spell to teach me, Professor. Indeed I do, and an exceedingly useful one at that. The mending charm, Reparo. Fixes things right Reparo. up, makes a broken object good as new Nagyon in the vitasan blink of mondja. an eye. It seems as if that might come in handy. More frequently than one would imagine. As Professor Weasley mentioned, I am not the only one who will be teaching you spells outside of class in an effort to catch you up with your peers. A number of your professors have agreed to do so as well, but first, each shall ask that you complete a few preliminary tasks to hone your magic. I have arranged some for today. See them through and then report back to me. We will have you casting Reparo in no time. I'll Elvégzem. start on the task right away, Professor. Revelio. Sose tetszett ez a szökőkút. Ami repülő lapokat kéne megtalálni. This is the right area. I wonder where the flying page is. Accio! Got it. Egy. Sötét varázslatok kivédése tornyába is van egy lap. Megint föl kell menni, hát nem hiszem el. Ez most a grafika miatt ilyen, vagy tényleg olyan, mint hogyha egy csomó galamb. A flying page Oda must be around piszkított here volna. somewhere. Accio! Na, Brilliant. kész. Az ott. Ott. Ez itt mi? Kitisztult. I trust the preliminary tasks weren't too much trouble. Dehogy okozott gondot. I completed the assignments, Professor. Marvelous. You clearly know your way around basic charms. Let us give the old mending charm a try then, shall we? Remember to be deliberate in your enunciation and movements. I want to see some vigor. Now, wand at the ready. Yes, sir. Ready. Remember, your wand is a conduit of your magic. Remember. Vicces, ahogy beszél. Mehetne gyorsabban is ez a WhatsApp. That's it. Very good.
If you would like to practice mending something, have a go with that broken statue in the alcove by the water. It allegedly symbolized heartbreak. Perhaps a jilted lover thought it too accurate and lashed out. Ezt hittem, még beszélni kell vele, de akkor kész. Revelio. Itt még van egy ilyen. Levioso. Accio. Begyűjtve. Revelio. Nem tudok semmit se csinálni, akkor kész. Mehetünk Sebastianhoz. Ezután megkapjuk az ősi mágiát, az ősi mágia hajítást. Accio. Na hol van? Hová tűnt a laptop? Mindent összeszedünk. Halló, mellékküldetés. De mit búsulsz? I really have made a mess of things. Tényleg nagyon összekavartad a dolgokat. Hát, figyelj, visszajövök Roxmortsból, és utána meghallgatom, mi a problémád. Well, fancy meeting you here. I still can't believe that girl wrote her essay on shrinking sections and thought it would be clever to show. Revelio. Hello, Sebastian. Ah, my new charge. I'm told you're in dire need of supplies, and I'm to accompany you into Hogsmeade for them. Is this your first foray into the village? It is. I haven't left the castle since I arrived. Well, I shall endeavour to be the very best of guides, then. Hogsmeade's a charming little place. Self-contained, too. We should be able to find you everything that you need. Shall we? Menjünk. I was glad Professor Weasley asked me to join you today. As am I. Thank you, by the way. Of course. You're the only one who's ever bested me in a duel. The way I see it, I'd be wise to keep an eye on you. Speaking of Weasley, she seems to have taken quite a shine to you. Has she? That's nice to hear. Északi kijárat I'm still felfedezve. surprised that a professor would entrust me with anything, given my detention record. Spend a lot of time in detention, do you? Just enough to keep me well-rounded. Speaking of detention, this trip to Hogsmeade might have saved me from one. Glad I could be of service. Madam Scribner, the librarian, was on the hunt for me, as is often the case. Professor Weasley came to retrieve me,
and I was able to convince old Scribner that I had somewhere to be. So how did you manage to get on the librarian's bad side? Well, I suspect it's a matter of differing opinions. She thinks I shouldn't be allowed in the restricted section, and I, on the other hand, am inclined to disagree. Oh, just one moment. Sebastian, te This kis is an rossz fiú. excellent spot to gather lacewing flies. They're pretty to look at. If you stew them long enough, they make a powerful potion ingredient. Rötészárnyú Rebellion. feltöltás. Se baj, ha van nálunk. Mehetünk. Retro Quidditch-ek. Quidditch találok, bocsánat. Merlin's beard from the Forbidden Forest. Look! What's going on? See for yourself. Quite a sight, isn't it? Hipogriffek. You certainly don't see that every day. Csikócsőr. Do you think Poppy's already seen the hippogriffs? Absolutely. Likely already made. To the left is the Forbidden Forest. Out of bounds to all students. Oh, Nem megyünk be. hence the name. Precisely. They think it's too dangerous. I think they need to have more confidence in our defensive abilities. Ah, you can see Hogsmeade just past those ruins up ahead. Valóban, nem hazudik a gyerek. Az már ott Roxmorts. Mókus. Have you had much of a chance to explore the castle? A little. It's positively enormous. It is that. I've been there 5 years and barely scratched the surface. Loads to see, places to discover. Oh? Any you'd like to share with the class? Perhaps. Levioso! I can't go around telling you all my secrets now, can I? You still haven't told me how you became so good at dueling. Nagyon nem tetszik, hogy így fut a játék. Professor and I had fascinating stories about those. I've always thought Thestral's pulling a carriage a bit grim. Though I suppose most people don't actually see them at all. But you can see them. Unfortunately. But you've seen quite a bit yourself firsthand too. Most notably that dragon attack. Hopefully the rest of your year isn't as eventful. Ja, ha jól emlékszem, akkor most fogunk találkozni az öreg alkoholistával. Revelio. Erre mi van? Golymók. Levioso. Hátra hagytad a pályát. Futás. Mr. Moon! He's the Hogwarts caretaker. Looks a bit worse for wear. Az öreg alkoholista. Hello, Mr. Moon. Have you met our new 5th year? Pleasure. You might want to turn back, Mr. Sallow. Turn and run. Is everything all right, sir? Oh, look right at me. Eyes big as saucers. What did, Mr. Moon? Demi guys. Ugly and airy and terrifying. I shall be at the castle where it's safe. Good luck to both of you. A demi-guise? I don't know what he's putting in his pumpkin Tutti juice, várunk but he's be. obviously had too much of it. I've never seen Mr. Moon in such a state. Mr. Moon is quite the character. My sister Anne thinks he's lovely, but I'd say he could improve a bit as a caretaker. Oh, is your sister in Slytherin too? She is, or rather, she was. Revelio. She's not well at the moment, but she'll be better soon and back at Hogwarts.
harmadikosként is járnak ide. Accio! Honestly, if one could bottle the magic of this place. I don't know if it's the shops or the people, but there's Ó, just something igen. about Hogsmeade. We all flock to it like moths to a flame. Sebastian Kus. Szóval itt már látható az, amit az első streamben mondtam, hogy a fordítócsapat grafikákat is elkezdett lefordítani, és itt eléggé jól megcsinálták. Nem minden van lefordítva, de az ilyen nagyobb látható dolgok azért meg vannak csinálva. Fantasztikus. Nagyon szép. Hozzátesz a játékhoz. Revelio! Rossz üstök tárhelye. So how would you like to do this? Weasley told me you had a list of things to get, a wand and some other bits. Yes. Dittany seeds, some spellcrafts, and some potion recipes. Perfect. Can't wait to see what you do with the new wand. And a short list gives you plenty of time to poke around the village. I just have to pop into a shop to find something for my sister. Let's meet up in the town circle when you're finished. Remember, have fun. It's Hogsmeade. Menjünk először megvenni a üteteinket. Ütetek és tekercsek. Szakkönyvesbolt. An inquiring mind. Pardon me, sir. I'm here for the spellcrafts Professor Weasley ordered. Matilda's student. I thought I might be seeing you soon. I am the proprietor here, Thomas Brown. I take it you've had a conjuring lesson then? I'm afraid I haven't yet, sir. Ah, but you will soon enough. It is magic at its purest, creating something out of nothing. Of course, it is not without complexity, but that is where my spellcrafts come in. Stay the course, and you could soon impress even Professor Weasley. That's certainly something to aspire to, Mr. Brown. I look forward to that day. And I, too, see in it. Spellcrafts are incredibly useful for conjuring unique items like custom pieces of furniture or decoration. But I shall let Professor Weasley do the teaching. For now, let's get the spellcrafts you need. A potting table and a potion station, yes? I believe so, sir. Good. Nothing like being able to grow your own ingredients and brew what you want when you want. Let's have a look. Let's look at what we have, shall we? Köszönjük szépen a hatalmas nagy bemutatkozást. Nézzük, mit lehet tőled venni. Palántázó asztal, egy kis cseréppel, illetve kis bájittal főzőasztal. If you're interested, feel free to take a look around at the rest of my inventory. Ó, és igen, itt el is lehet adni a dolgokat. Nézzük, milyen felszerelések vannak, és akkor adjuk is el. Nem jó.
nekünk egy jó kis sálunk. 9-es támadást ad. Igen. Találunk nincsen. Jó, akkor a többit adjuk el. Milyen felszerelésünk van még? Miért villog? Itt valamiért még nagyon villog. Tudja, fana. De akkor adjuk el neki. Let's look at what we have, shall we? Elvettük az összes vagyonát. Ki sem misztük. Pippin Brightle boltját kéne megtalálni. Itt van, úgyhogy menjünk oda. Sprightly, though, isn't it? Has there ever been a vampire worth noting? De jó. Revelio. És a legutóbbi fordításban azt hiszem, hogy ez még nem is volt benne. Jöjjön csak be, nyitva. Az így ilyen... Welcome to J. Pippin's Potions. J. Pippin. Pardon me, sir. Oh, thank goodness. When I heard the bell, I thought you were Miss Lawang. Not that she deigns to come here. Though, I don't believe I've seen your face here before, either. It's my first time in Hogsmeade, actually. Is it really? Well, Parry Pippin at your service. And this is J. Pippin's Potions. Potions for all ailments. You'll have read it on the sign, of course, but Grandfather always made me say it in full. How may I help you today? Professor Weasley sent me to collect some recipes. I'm new at Hogwarts. You're the student she sent the owl about. I set your things aside immediately. I suspected if you're anything like I was at your age, you'd want your potion supplies. Is it not the most fascinating art, potion making? Rivals anything you can do with a wand, I've always said. Are potions really that versatile? They may not be as showy as spellwork, but make no mistake, they are just as powerful. They can heal, destroy, protect. You'll discover all of this soon enough. As it's your first time in, I should mention that it's not just potion recipes I sell. I also offer ready-made drafts for all manner of uses, and I unveil new ones from time to time. Pop in when you can so you don't miss out on anything. But for now, let's get you those recipes, shall we? Na, add nekem ide What a can I do for you receptjeidet. today? Erőnyerő főzet receptje. Gyógyító főzet. Igen. Indulás főzet receptje. Egy olyan főzet receptje, amely elfogyasztja olyan bőrén egy sziklás réteget alakít ki, megvédi őt a sérülésektől. Feel free to take a look at the rest of my inventory, or come back another time if you're in a rush today. És akkor menjünk el a remek retekbe. Igen. Accio!
És ez meg nincsen lefordítva. Well, hello there. Pardon me, sir. I'm here for the seeds Professor Weasley arranged for me to collect. Ah, the dittany for the new 5th year. I take it that's you then. Merlin's beard. Starting Hogwarts as a 5th year. You must be positively reeling from it all. Not at all. I'm choosing to see it all as one big adventure. Well, bravo. Not everyone has the temperament to take things as they come. Name's Timothy Teasdale, by the way, and this is my shop, the Magic Neep. I keep the cart out here because I like a good chat. Can't very well be in the thick of things if I'm hidden away inside now, can I? I suppose not. In addition to seeds, I have plenty of plants. Grow everything myself. My speciality is potion ingredients. Even Pippin purchases from me. But what say we get you a packet of Dittany seeds? Elég Let me dumálás guess, volt. you're after something fresh. Adja magukat. Boszorkányfű magja. Do have a look around. Plenty of ingredients to pique your interest, I'd wager. Revelio. Let me guess, you're after No. something fresh. Az gyűjts be nekem. És akkor már csak a pálca maradt. Elmegyünk a bolt elé, viszont már a boltba nem fogunk bemenni. Ez egy rövid kis 1 órás élő volt, stream. Már itt a technika nem nagyon akarja nekem megadni azt, amit én szeretnék. Úgyhogy ide már csak csütörtökön megyünk be, vagy még nem tudom pontosan a hétfői menetrendet. Szóval, még nem tudom pontosan a hétfői menetrendet, majd Facebookra mindenképpen ki fogom tenni. Elnézést kérek a technikai problémák miatt, próbálom helyrehozni hétfőig, holnapig. Ez a stream valószínűleg hétfőn fog felkerülni YouTube VOD csatornára, az első Hogwarts Legacy stream már fent van, illetve most megy föl valamikor, majd a délutáni Subnautica, aki itt tartott, és bármennyire is élvezhetetlen volt, élvezte ezt a streamet, annak nagyon szépen köszönöm, hogy itt volt. Legyetek jók, és igyekszem minél előbb kitenni a hétfői menetrendet.